van a könyvem. Hogyan is készült? A következő percekben megmutatom, hogyan lett ebből ez. Az alkotási folyamat egyik legfontosabb része, hogy elkapjon az ihlet. Az én esetemben a paprika adta meg ezt a löketet, hogy bizony én is akarok valami egyedit csinálni. Viszont ezúttal nem egy sötét világot akartam teremteni, hanem valami érdekesen humorosat, olyat, mint ami vegyíti a Rick and Morty, Family Guy, Snowman Storman és mondjuk a Vox Machina poénjainak eszenciáit. Mindezt olyan 10 oldalban, néhány rövid novellaként. Az ihlet azonban elkapott, és bár többször is elakadtam a folyamatban, ahhoz, hogy írjunk, tényleg nem kell más, mint egy billentyűzet és egy szövegszerkesztő alkalmazás. Ennek köszönhetően megszülethettek azok a karakterek, akiknek az életébe én is belefolyhattam, megnézhettem, hogy hogyan és miként élik a hétköznapjaikat, és persze, hogyan teljesítik a nagy küldetésüket, ami jelen esetben Rick halálának az előidézése. Mivel a szöveget folyamatosan írtam, ezért elég hosszú lett, de miután befejeztem, jöhet a következő lépés, avagy. Sikerült befejeznem az InFocus Rix kéziratát. Még lesz vele munka, nagyon gyorsan befejeztem, tehát olyan 1 hónap, 1-2 nap, és hát most befejeztem, kézem, hogy nekem nagyon kedves karakternek a történetét. Hát most azért egy picit el is érzékenyültem, de remélem, hogy másoknak is tetszeni fog. A nyers kézirat olyan, mint egy friss hányás. Oni-chan. Látni benne, hogy miről is lehet szó, de még nem vállalható fel nyilvánosan. Ilyenkor több dolgot is tehet. Vagy úgy csinálsz, mint én, hogy az első könyvem kiadtam úgy, hogy soha senki nem olvasta el a történetet rajtam kívül, vagy találsz olyan embereket, mint az én szerkesztőim, akik időt nem sajnálva úgynevezett béta olvasókként értékelik a munkád, és elmondják róla a véleményüket. A bétáim úgy olvasták a történetem, ahogy írtam, így lényegében valós időben kaptam visszajelzéseket, hogy milyen poénok ütöttek, mik voltak azok, amik nem működtek, vagy mik voltak azok, amiket inkább jobb, hogyha egy kicsit átdolgozok. Jelen esetben annyira lelkesek voltak, hogy ők váltak a szerkesztőimmé is. Mint külső szemlélők kegyetlenül meg tudják mondani a véleményük, szóval jól kell viselni a kritikát, mert nem ellened vannak, hanem a művedért és a te munkád minőségéért. Miután a szerkesztőkkel átbeszéltük, sőt átolvastuk az egész könyvet, megjelent nálunk ebben a csapatban Prion is, aki az 1 hónapos javítási munkálatokat friss szemmel átnézte, és tovább csiszolta a szöveget. Miután a javítással végeztünk, jöhetett. A tördelést többféle módon is lehet csinálni. Jól és rosszul. Mivel sehol nem tanultam tölteni, így ahogyan a Guys esetében, itt is magamnak csináltam meg a dolgokat. A tördelés során azt javasolják a profik, hogy semmiképp ne a Word dokumentumot használd, hanem egy jegyzettömbbe ragd át a szöveget, aztán azt kezd el igazítani. A WordFile annyi furcsaságot, kellemetlenséget hoz magával, hogy lényegében biztos, hogy valami súlyos tördelési hiba marad a könyvedben, szóval érdemes ezt kerülni, lehet, hogy 2-szer kell emiatt dolgoznod, de a végeredmény sokkal jobb lehet. És akkor elkezdhettem végre a marketinget, amiben elég rossz vagyok. És hát nem is szeretek pénzt kiadni különböző hirdető cégeknek, azon egyszerű okból kifolyólag, hogy jobb helye van annak az összegnek a vásárlónál, hát vagy nálam. Mármint minden marketingre költött forint a vásárlótól, és tőlem veszel valamit. A Guys esetében is igyekeztem ajándékokat adni, ám a költségvetésembe pár kép és könyvjelző fér csak bele.
Ezzel szemben a Rixnél újabb kutatást végeztem, és találtam megoldást, hogy még több érdekes ajándékot adhassak azoknak, akik a pénzüket a történetemre szánják. Rájöttem, hogy egy-egy kulcstartó ajándékozása abszolút lehetséges opció, így elkezdtem megtervezni azokat. Nem tudtam, hogy milyen lesz a végeredmény, de egy ilyen aranyos ajándéknak bárki örülhet. Ezen kívül igyekeztem más ajándék lehetőségeket is keresni. Egy plastikátlátszó kártya, ami egyedi, szerintem remek kapcsolatteremtő az olvasó és az olvasmány között. Terveztem még matricákat, amihez fel tudtam használni a kulcstartó dizájnját, illetve szintén egyedi megoldásként holografikus lapokat is készítettem. Ez a sok ajándék viszont kétélű fegyver. Bár szerintem ezek az ajándékok nagyban növelik a könyv értékét, közelebb hozzák a karaktereket az olvasóhoz, azért nem veszélytelen a használatuk. Örülnék, ha ezek miatt, a műtyűrök miatt többen vennék meg a könyvemet, de sajnos nem hiszem, hogy ez lenne a valódi vásárlásra ösztönző megoldás. A baj ugyanis az, hogy hiába adom ezeket. Az emberek nem tudnak a könyvről. Akkor hiába mondhatom, hogy ez egy nagyon jó könyv, és érdemes elolvasni, meg tényleg növeltem az egésznek az értékét, alapjáraton nem fognak róla tudni. És ha senki nem tudja, hogy létezik, akkor ez fölösleges pénzkiadás. Miért csinálom ezt mégis? Pont azért, mert nem a marketing a lényeg, hanem az, hogy ezeket szeretettel adom. Ha valaki úgy kapja kézhez a könyvét, hogy örül ezeknek az ajándékoknak, majd olvasás után ránéz ezekre, és mosolyogva gondol vissza a történetre, a nap végén az nekem sokkal többet jelent. Bár a műtyűröknél kitértem arra, hogy gyártót kellett találnom, összességében napokat töltöttem azzal, hogy nemzetközi megoldásokat keresve a lehető legolcsóbb és legjobb minőségi partnereket találjam meg az ajándékaim kivitelezésére. Levelezések, egyeztetések és tervezések előzték meg a több 10 000 forintos megrendeléseket. Ugyanígy a nyomdakeresés sem a legkellemesebb elfoglaltság. Több nyomdától is kérsz ajánlatot, akik elvégzik az ezzel kapcsolatos munkát, pedig tudod jól, hogy jó eséllyel nem őket fogod választani. A Geiss nyomdája, a kontraszt nyomda egyértelmű befutó volt számomra. Már a legelejétől tudtam, hogy velük szeretnék együtt dolgozni, nagyon sokat segítettek a Geissnek a kivitelezésében, tehát hogy könyvformában megtörténhessen. Nagyon jó minőségű volt a papír, a vágás, minden, tehát én nagyon elégedett vagyok velük. Szerintem szép munkát végeztek, és nem is voltak drágák. Viszont nem vagyok a saját pénzemnek az ellensége, ez már több éve készült, kíváncsi voltam, hogy milyen lehetőségek vannak még a piacon, ezért kértem be árajánlatokat, és hát meglepő dolgokat tapasztaltam. Addig kutakodtam, még rá nem találtam egy lengyel nyomdára, a Pux Factoryra, akik töredékáron vállalták el a könyvemet. A bizalmam viszont nem volt magas, hiszen túl olcsónak tűntek. De felajánlották, hogy ingyen küldenek mintakönyveket. A következő héten meg is érkeztek ezek a könyvek, és azonnal tudtam, hogy velük akarok dolgozni. A mintakönyveik segítségével ráadásul ki tudtam választani a megfelelő papírt és a borítóanyagát is. Sőt, elhatároztam, hogy magamnak nyomtatok pár keménykötésű változatot is, melyet külön be is kellett tördelnem, és a borítóját megterveznem. Miért ne csinálnék meg kétszer dolgokat? Hát, egyszer is nehéz, de na, értitek. Szerettem volna egy keménykötésű könyvet is. A Rix borító tervével már elég hamar elkészültem. Igazából még az írásnak a legelején kitaláltam, hogy hogyan fog kinézni a karakter. A látványtervet azért is választottam, hogy ez lesz majd a könyvnek a borítója is egyben. Annyira biztos voltam ebben a dologban, hogy még pólóra is nyomtattam ezt a dizájnt. Szerintem amúgy elég jól sikerült, én a mai napig elégedett vagyok vele. Nem volt tervem, hogy olyan stílusú borítót készítsek, mint a Geiss esetében, hiszen a Rix egy sokkal könnyedebb és komolytalanabb fantasy. A Rix tehát a főszereplő tervezésen megvolt. A kérdés az volt ezután, hogy hogyan és miként fog kinézni a többi karakter. Karonis, a könyvnek a másik főszereplője, viszonylag hamar megvolt, viszont volt egy-két jelenet, amit
tudtam, hogy szeretnék megrajzolni és illusztrációként beletenni a könyvbe. Ezen kívül viszont voltak a szerkesztőim, akik azt mondták, hogy szeretnének még több ilyen jelenetet a könyvbe, és ők szerettek volna látni bizonyos részeket, ezeket is meg kellett rajzolnom. Igen ám, de Rixről nem volt teljes alakos referenciám. Itt volt ez az egyetlen egy kép, amiben stílusosan mutatja be a karaktert, valójában ebből nem nagyon lehet dolgozni, tehát hogy nem tudom, hogy néz ki a karakter hátulról, hogy néz ki a lába, hogy néz ki úgy az egész térben. Szóval fogtam az egyik karaktert, akit már megrajzoltam, és az alapján, a stílus alapján elkezdtem őt is kidolgozni. Az első változatban a szoknya nem lett elég érdekes, ami azt illeti, eléggé egyszerűre vettem. Ezt mondhatom akár úgy is, hogy szerencsétlennek nem akartam nagyon túlzásba vinni a ruházatát, de akár az is mondhatom, hogy nem volt jobb ötletem. A szerkesztőm Rin küldött pár ötletet, és utána már el tudtam készíteni a végleges megjelenítését a főhősnőnek. Viszont ha már így belementem a főszereplők megrajzolásába, akkor úgy voltam vele, érdemes lenne őket kiszínezni. Önmagában elégedett voltam az eredménnyel. Olyannyira, hogy felmerült bennem a gondolat, hogy a borítótervem is megváltoztatom. Elkezdtem próbálkozni a borítóval, és miután visszajelzéseket kértem az ismerősöktől, szép lassan realizálódott, hogy melyik borítót tartják a legesztétikusabbnak, legérdekesebbnek. Így esett a választás a lilás Rix borítóval. Miután mindent feltöltöttem a nyomdának, jöhetett megrendelés, a fizetés, hátradőlés, nem mondom mit, már minden szuper, nem lehetett már semmi gond. Éppen a honlapomat igazgattam, amikor is használni kezdtem Dekó barátom által küldött látványrendelt, amit a könyv borítójának teszteléséhez készített. Ekkor tudta ki a szemem, hogy hoppá, elrontottam a borító jobb alsó sarkát, lehagytam ugyanis a sötétítést, ami szerintem plusz réteget ad a könyvnek, profi borítónak érződik tőle. Végül felhívtam a lengyel nyomdát, akik megnyugtattak, még ki tudom javítani a dolgot. Szerencsére így is alakult, fel tudtam tölteni az új borítót, és már ezzel együtt került a nyomtatásba a könyv. Ezután jöhetett. Ez idő alatt megpróbáltam a honlapomat jobbá tenni, illetve a promóciós lehetőségeket is kutatni. Többek között ennek a videónak a forgatókönyvét is akkor írtam meg, amikor még várom, hogy elkészüljön a könyvgyártása, ami azt illeti, amikor ezeket a szövegeket felmondom, még akkor sincs a kezemben a könyv, tehát fogalmam sincs, hogy milyen, de majd valamit összevágok belőle. Emellett rendet tettem a szobámban is. Az ágy alatt csináltam több helyet annak érdekében, hogy ha megérkezik a Rix, akkor oda be tudjam rakni őket. Viszont nagyon remélem, hogy nem sokáig fognak ott majd porosodni, hiszen nagyon jó lenne, hogyha az olvasóknak a polcain díszelegnének, esetleg a te polcodon is ott lenne egy példány, és akkor ott szépen el lenne boldogan a kis könyv, ha kell, akkor dedikáltan is, de a lényeg az, hogy nem szeretném sokáig az ágy alatt tartani őket, remélem, hogy ebben esetleg tudsz majd segíteni. Végül elérkezett a nagy nap, és végre megkaptam a könyveimet. Így készült tehát az Infocus Rix című regényem. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és kövess be a közösségi felületeim valamelyikén. Ha felkeltette az érdeklődésed a könyvem, látogass el a honlapomra, ahol minden elérhetőséget megtalálsz. Köszönettel tartozom mindazoknak, akik hozzájárultak ahhoz, hogy ez a regény könyvformát öltsön. Kiemelten hálás vagyok a szerkesztőimnek a felbecsülhetetlen munkájukért, amely nélkül nem születhetett volna meg ilyen formában az Infocus Rix.